alapvetően a tengeri malacok nem nagyon kedvelik ugye a nagyon meleg hőmérsékletet és a nyári hónapokat, tehát ebből azért szoktak problémák származni. A másik dolog, amit egyébként semmelyik állat nem kedvel, meg egyébként embernek se egészséges, az a jelentős hőkülönbség. Tehát amit ilyenkor szoktunk mondani, hogy még hogyha mondjuk van is lehetőség arra, hogy mondjuk légkondicionált lakásba tartsák, ugye nem szabad nagyon-nagyon hidegre állítani, itt semmi, nem szabad mondjuk húzatot teremteni az állatok számára, mert a húzat vagy a jelentős hőkülönbség mondjuk egy-egy helység vagy a kint és a bent között, az semmelyik állat számára nem egészséges. Alapvetően, hogyha nem tudunk mondjuk így hűtést biztosítani, akkor számos technika elterjedt, attól kezdve, hogy hideg csempéket, jégakukat szoktak berakni, nedves törölközővel letakarják, vagy vizes palackokat tesznek be az állatok mellé. Ez mind járható út, azt hiszem. Nyilván az állat az, hogyha különböző hőmérsékletű zónák vannak, akkor el fogja tudni dönteni, hogy egy picit közelebb helyezkedik hozzá, ráfekszik vagy mellé. Alapvetően az tény, hogy mondjuk egy teljesen jeges valamit közvetlenül mellé tenni, bár ezeket általában azért beszokták tenni valamiféle textilbe, zokniba, ronyba, de azért az nem szerencsés, de hogyha az állatnak van hozzá rendesen helye, akkor azért általában el tudják dönteni, hogy mondjuk mi az a hőmérsékleti zóna, ami kényelmes. Amivel inkább sokkal nagyobb probléma szokott lenni, az akkor, hogyha utazni kell. Jelesül mondjuk az állatorvoshoz, mert akkor ezek ugye koncentráltan egy pici hordozóban jelentkeznek ezek a hőmérsékleti értékek. Tehát egyrészt, amiről mindenkit lebeszélnék, hogy nyáron ezeket az ilyen termoanyagból vagy plüssből készült búvókat, ezeket hanyagolni kell. Tengeri malac egy borzasztó ijedős állat, jobban fél, mint amennyire a saját hőháztartására ügyel, beszalad a mélyére, és ott addig retteg, amíg hőgutát kap. Tehát ezeket mindenképpen ki kell szedni. Ennek ellenére az állatka fél, tehát valamiféle ilyen jó szellőző rongyanyagot, vagy a doboznak a letakarását, azt azért meg kell valósítani. Illetve itt lehet túlhideget is csinálni egész egyszerűen, mert ott a szűk helyen nincs annyi különböző hőmérsékleti zóna, hogy az állat el tudja dönteni, hogy hova fekszik, de mondjuk egy jó hidegvizes palack, az teljesen működhet. Nem is olyan rég volt egyébként olyan betegünk, akit olyan jól sikerült lehűteni, hogy gyakorlatilag a hordozójának az alja már deres volt, és már a lábai is olyan hidegek voltak, hogy gyakorlatilag kellemetlen volt megfogni. Tehát nem szabad átesni a ló másik oldalára, de hangsúlyozottan ez sokkal inkább egy szűk hordozóban jelenthet problémát, mint mondjuk otthon az állatnak a ketrecében.